Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok urak és hölgyek, üdv mindenkinek. Folytatjuk a Hogwarts Legacy-t, ott abba hagytuk. Ugye az előző részben, ha mindent jól tudok, akkor a Room of Requirement-be hagytuk abba. Igen. Úgyhogy most a célunk az, ahogy a címbe is látjátok, hogy legyen seprünk. Mert most már volt rá alkalom, hogy seprűvel mentünk jobbra-balra. Úgyhogy remélem, hogy most már lehet is majd venni seprűt. Mert akkor mindenféleképpen meg fogjuk venni. A legjobb seprűt, a Nimbus 2023-at fogjuk megvenni. Meglátjuk, hogy... Vagy itt még csak Nimbus 1890 van? Vagy ezt most nem értem, nem nagyon értem. Érted? Vagy itt még csak Nimbus 1900 van? Vagy ez hogy... Kicsit el volt mozdulva a cam era. A cam era. Na! Most azt tudom, hogy mivel kezdtük. Vagy mivel végeztük. Jaj, tényleg a Sebastian-nel végeztünk. Igen. Egy mappot szeretnék kérni. Report to Professor Fig. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, Wingardium Leviosa. Hoppá. A Wingardium Leviosa az nagyon ismerős. De először menjünk Professor Fighez, és akkor utána megcsináljuk ezt a Leviosát. Mondjuk este van, úgyhogy aludni kell, vagy hát vételni. Nem, mert itt van a Pali. You're back. Finally. Minister Spavin jó, semmi gond, dehogy is. Semmi gond. Semmi gond. Reggel 10-kor tanulsz? Tanulna a tököm. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Tanulna a tököm, Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised?
shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Most akkor elmenjünk a könyvért? Először? Igen, enter the map chamber. Igen, The lejöttünk. room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Mm-hmm. To think it was beneath us all this time. Visszajöttünk, igen, a könyvvel. Nagyon jó. Akkor azt hittem, hogy nekem kell megtalálni a könyvet, de nem, mert a Fignél volt. Fig professzornál. This looks promising. Hop, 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 hop. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Ez egy map. If only you were here to see this. Huh? Speak to the portrait. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Let's You and go. your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts.
We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, Nyilván. in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, Oké. be careful. And do not tell anyone where you're going. Jó. Oda a toronyba kell menni, de ez fingom sincs, hogy hol van. Ezt most mondom. Na! 1600 méter, tehát ezt nyilván nem fogjuk megtenni. Azért ezt tisztázzuk. Off on another adventure. Viszont, The freezing spell. It is an efficient way to viszont... Guests. És Depulso, Glacius, Wingardium Leviosa. Ezeket meg kéne tanulni. Úgyhogy... situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Hoppá! Nem. Nem. Ezzel vesszük elő. Focus Potion. Vagy mi? Focus Potion. Hogy lehet a potionok közt váltani? Kurva jó kérdés, nem? Hát ez egy kurva jó kérdés, srácok. Push us a broom from splint witches in Hogsmeade. Jó, akkor kell egy map nekünk. Hogsmeade map. Ollivanders. Hogy hívták? Spint Witches. From Spint Witches. Spint Witches. Spint Witches. Jó, jöjjünk ide. És akkor itt körülnézünk. Hogy mi van. Hogsmeade, here I come. Micsoda? Most ezt nem értem.
Most arra a 700 méteres hülyeségre kéne menni? Most már csak 600? Ez nem is Hogsmeade. La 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 la. La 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 la. Revelio. Hopp. Hoppá, hoppá. Challenge completed. 520 méter. Hát de ez nem is hog... Bassz meg. Ez ott van a faszom tövébe. Odáig nem futok el. Hello. Na, odáig nem futunk el, öcsém. Biztos, hogy nem. Nagyon jó. Ez kín van, bazzeg. Aha! Meg is van. Nagyon jó. Most ezt nem értem. És mi van? Azt a rohadt kurva anyja! Nem mondod komolyan, hogy ott mentünk el mellette, csak kérdezem. Ott mentünk el mellette, ahova kellett volna menni, srácok. Semmi gond. It seems all roads lead to Hogsmeade. Cica. Cica. Hello, szia. Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, A Silver leggyorsabbat Arrows, kérem szépen. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Nagyon jó. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. What are we looking for today? Aha. Legyen ez. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Nice doing business with you. Na ez így jó lesz. Thanks for stopping by.
Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. Jó. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Aha. Nagyon jó. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun Jó, hogyha too. visszajövünk Go to hozzá, the Quidditch pitch and az Imelda upgrade, Reyes tehát will sort you out. a leckénkről, tehát a Once you beat leckéről, Imelda's time, be sure to let me know. ami az a izéről lévő eredményeinkkel visszatérünk, akkor... Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Jó, hogy kell nyomni a... Does it get any more cozy than Hogsmeade? Expelliarmus! Confringo! Oh yeah, baby! Fog a faszom sétálni. Nagyon jó! Mostantól így megyünk, jó? Srácok? Mostantól így megyünk mindenhova. Kocsikázunk mindenhova. Hey you, Gryffindor. Ja, az nem a B, bazd meg, azt nyomkodom, mint egy fasz. Ó, anyámat. Revelio. Imelda Reyes? Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. Ó, egy Slytherinnel Why is he beszélgetünk. roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Gryffindor. Let's go. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Milyen kedvesek.
Success. Oh! Woo! Nagyon szar az irányítás, át kell állítanom nagyon gyorsan valamelyik más gombra. Azt a kurva életbe. Miért nem az AVSD? Miért nem azzal megy? Made it. Anyád, nagyon szar az irányítás, srácok. Ezt sürgősen át kell állítani. Azt a rohadt, éppen hogy, éppen hogy. Did it. Made it. Oh, did anyone else see that? Ott is van. Jó, ez AVSD-re át kell állítani. Hát ez katasztrófa. Hogy kell átállítani? Settings. Settings. Nem. Display, nem. Controller, gameplay. On foot, mounts, fly up. Fly up. Mi ez nem az? Spells. Map. Accessing menus. Tool wheel. Igen, mert kíváncsi vagyok valamire. Ez így működik. Oh, yes, bitch! Yes, bitch! Ott is van. Ott is van. Ez így lesz jó, srácok. Oh. Oh, mennyivel jobb. Jézus, mamma mia. Na. That's not. You must have cheated. Fine. You won. Mennyivel egyszerűbb. Don't think this is Úristen, mennyivel over. egyszerűbb a You can't determine VSD-vel. skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. Most még But gyorsabban don't kell get your végigmenni? hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Jó.
Harmadik vagyok, bocsika. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Most már jobb lesz a köcsém. Success. Excellent. Anyád, mennyivel egyszerű. Jó, gyakorolni kell. Gyakorolni kell, de egyszerű. Sokkal. This is rather fun. Oh! Oh! Hát ez nem lesz meg. Ez meg, de szerintem a második hely az meg lesz. Kettő! Hát ja. Bénázásom, hogyha nem lenne, akkor megvan. Anyád, és ez majdnem megvan. Csak mondom, hogy majdnem megvan. This is rather fun. Majdnem meglett, mi a fasz? Második repülésem volt, hagyjuk már. Hát ha tanulok, akkor semmi esélye nem lesz itt senkinek se. Na! Viszont Albi Vékihez vissza kell mennünk. Albi Véki pedig... Ja, odáig elrepülünk. Odáig elrepülünk. Na, mehetünk! Jó, ez a rész, ez menő. Nem tudom, hogy mit kapunk egyébként. De ha kapunk valamit, akkor mindenféleképpen az első helyre megcélozzuk magunkat. De menő. Á, érdekes. Nagyon menő. Jó. Azt hittem, hogy odáig még lemehetek, de jó. Ha így nem, akkor nem. És nem probléma. Here I come. Hoppá. Hopp. Kis pénzecske. Hopp. Ott is van a 13-as szín. Ott is van a 13-as szín. Visszatértem, uram, teremtőm. Oh, you're back. With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left. Szerintem nem volt baj, mert csak én voltam a retardát, had a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. Keres nekünk upgrade-eket a broomra. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Nagyon jó. How to address the issue of altitude as it relates to speed. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Revelio. Oké. Na most, hogy itt végeztünk quest.
A Glacius-t meg kell tanulni. Pop balloons over Hogsmeade Station. Ja, ezeket a... Ja, vágom, miket kell. Jó, oké, azt mindjárt megcsináljuk. Meg még mielőtt elmegyünk, kéne nekünk ruha. A ruha... Én nem tudom, hogy Ollivandersnél mit lehet még nyomni. Hát én most ide bejövök. Ja, itt nem lehet vásárolni semmit, jó. Jó. Akkor ezt hagyjuk. És akkor utána... Valahol itt lesz, azt hiszem. Nem, ennyire nem. Nem. Valamerre, inkább erre. Valamerre erre lesz elérhető inkább. Nem. Aha. Ott is van. Revelio. Reparo. Jaj. Hello there. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky feet. Na, van-e valami új cucca? Nézzük meg. Először is, hát ezt el is adhatjuk, köszi szépen. Meg ezt is eladhatjuk. És akkor vagy van-e neki, ez már jobb. Jaj. You won't be disappointed. That's a Gladrag's promise. Yeah. You won't be disappointed. That's a Gladrag's promise. Jó. Nem. Gear. Tizennéggyel jobb anyád. Jó. Ez 5-tel jobb. Meg jobban is nézek ki már, úgyhogy hála Istennek. És a kalap meg lesz egy ilyen. Ez is 12-vel jobb, hülye. Na most már kezd kiegyenlítődni, és én meg 515 HP-m van. Ez tök jó. Ez tök jó. Akkor a többit el is adjuk. Faszán. Plenty for your perusal today. Take your time. Főleg úgy, hogy 200-akba kerülnek, tehát így akkor köszi, el is adjuk. Jobb. És akkor más nincs, ami úgy jobb lenne. Hát majd ez, de... addigra lesz jobb szerintem. Úgyhogy hagyjuk addig a francba. Nagyon jó. Na akkor menjünk innen a Hogsmeade-ből. Lécike. Hopp. Erre le tudunk menni. Revelio. Ott van. Nagyon jó. Bocsi. Nem tudtam lemenni, bassz. Igen. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Azért 3,5 mondatot többet azért beírhattak volna. Ja, még nem lehet. Itt még nem lehet flyolni. De komoly.
Még mindig nem lehet, bazd meg. Hát én a mesében nincsen. Íha. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Accio. Valahol gondolom még egyet elhagytunk. Accio. Nem. What the fuck? De most... Most mi van? Ott rohad el. Menjünk feljebb. Még egy kicsit. That's that. Settled. Ja, csak bugos volt. Csak bugos volt. Most adta meg a küldit. A Merlin küldit. Jó. És akkor jön a Quidditch-es izé, és akkor utána tudunk menni a Madame Pompadourhoz, vagy kihez. Akkor. Ami magától megy. Én nem csinálok semmit. Hát igen. Üdvözlök mindenkit a Ryanair Industries-hez. Hajrá, Gryffindor! Hajrá, Gryffindor! Ja. Várjátok már, mert... Hol van a... Ah! Megvan. Kicsit eltűnt azért. Nem látom, hogy hol van. Brilliant. Itt öntő Madame Che Guevara. Vagy Kokava. Úgy. Anyád, mennyivel egyszerűbb így az utazás. Azért. How did you get on with those tasks?
Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust Wonderful. you became more familiar with your broom through the process. I did. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Aha. Glacius Malfoy. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Várj, azt mondja. Ez ilyen fagyasztós. There you go. Catching them quickly. Ah! Ah! Nagyon jó, nagyon menő. Nagyon menci. Oké. Oké, jó. Quest. Jó, ezeket majd később megcsináljuk, amúgy ezt a Wingardium meg a izéhozét. Ezt csináljuk, ezt Meet Professor Fig at the Tower. Úgy. Úgy. Anyád, olyan messze. De hát ugye tudjuk jó, hogy nekem van már broomom. Így van. Kisfiam. Beállítjuk, hogy nagyjából így. Úgy, és akkor mindjárt jövök pisilek. Addig repülünk. Még jó, hogy nem árt nekünk a faágak nem ártanak nekünk, srácok. Kicsit elszámoltam magam. Anyás, meddig eljöttünk amúgy. Sambakar Staver. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Várjál. Well, this isn't ideal. Well, this is... No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. De nem kellett felállni. Úgy. Quickly now.
Petrificus totalus. Stay hidden and cast Petrificus totalus. Depulso, nem. Crucio. Imperio. Avada Kedavra. Ja. Jó, az nem. Hát az hogy kasztolom azt? Hát ilyenek nincs is ilyen. Hát az hogy? Well done. Ja, így, ember. There must be something here. Ramrock said so. I've never seen a sword like it. There must be something here. Ramrock said so. Petrificus totalus. Wizard. There must be something here. Ramrock said so. Nothing over here. Petrificus totalus. Nagyon jó vagy, Tomi. Who's there? Viszlát, kisfiam. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after Revelio. some with names. What names? And why here? I will draw blood. I'll snap that wand and your neck. Hogy? Bocsi, de hogy a faszba vettek be? Hát ez nagyot megy. You can't stop us. Sending for me? Was that your igen. best? Easily done. Enough. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. But this is different somehow.
Oh, I'm glad that's over. Best head. Looks like we found the entrance. Na, jó van, menjünk. It's locked. Hát ez eddig tartott, öcsém. A logged. An unlocking job. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Igen, szeretném megtanulni. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Lesz majd még goblin fasz. Egy kávét megiszunk azért. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never Kis seen an pénz, enchantment pezeta. last this long. Welcome to San Bakar's Tower. Level 111 lock. Hello, Okay. Professor. Did you say Sam Bakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Ugye a Fig professzornak nincsen semmi órája. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, Nincs egy deka however, órája sem. you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Jó. Ja, bocs. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Ugorj már le. Tökös. Meg is találtuk, csak mondom. Csak mondom, hogy meg is találtuk. Csak így halkam. Megsugom. Revelio. Nincs semmi revelio. Ja, igen. The first trial. Akkor ezek szerint lesz több trial is. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Nem vagy hülye. Tényleg láttuk már korábban ezt a helyet. A Gringottsban. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Oké, jó. Hopp, ott van egy lootocska. Nagyon jó, gótikus attír. De ugyanaz a statja, úgyhogy nem érdekel. Ezt meg el fogjuk adni. És 34 pénz, jó. Jó, rendben. De komoly. De komoly. Beszarás. Na. More traces of ancient magic. Hopp. Something must be different. Ott van cucc. Van
cucli-mucli, azért nézzünk körül már, hogy van-e még esetleg. Hopp, hopp, hopp. Ott is van. Valami jó cucc legyen. 62 pénz. Jó, annak is kell örülni azért, annak is kell örülni. These are never a welcome sight. Oh. At least I know what to expect this time. Akkor -1. Mad motherfucker! Már profi vagyok, az a baj, hogy már az a baj, nem bírnak már velem, mert profi vagyok. Profi mágus. Már csak repülnöm kell megtanulni, és olyan lesz, mint Harry Potter. Ja. És semmi esélyetek nem lesz, öcsém. These look familiar. Igen, tudom, hogy majd húzogatnunk kell egymást, mármint hogy... Igen. Ja, nem, oda nem kell. Jó. Először nézzünk már le, please. Jó. Igen, és akkor... Itt így slófasz se mutatni így is. És mehetünk tovább. Oké, jó. Azaz. Azaz. Ez csak még életünk, csak sajnos magunkat. Ott is van. Ott is van, fasza. Mi van? Akio. 49 pénz. Nem tudozták magukat. Oké. Várjunk még egy kicsikét. Nem mentünk be abba a izébe. Baj, nem? Ja, hát ez lófasz tér! Anyádba menjél! Hát a kettes nyom meg! Úgy. Nagyon jó. Bám, mindent eltörünk most ezért. Na, azt mondja. Lootot kérek szépen, uram. Teremtőm. Nehogy felébredjenek itt nekem. Úgy, ilyenkor még egy sebzés. És nem is akarok többet. A 4-es.
Seems I ought to explore this archway from both sides. Most ezt akkor úgy kéne, hogy... Az anyád úristeni. Hogy? Úgy? Jó. Nem jó, nem jó. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Hát igen, hogy ott lett most egy olyan cucc. És nekünk valahogy ide át kéne menni. Várjál! Bassz meg! Nem jó. Pedig... I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Ó, bassz meg! Nincs itt ez a fos. Ó, he. Oda menjünk először, köszi. Egyszer ez a Tommy egy szar veszte. Legalább. Aha, és most kell megint átmenni. És most már akkor át fogunk tudni menni. Jó, nagyon menő amúgy ez így egy... So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Jó. Meg lesz ez. Nem. Jobb. Meg is van. Nagyon jó. Complete Percival Rackham's Trial. Még mindig. Ó, ezt akkor be is tesszük. Ezt a pluszt. Itt egyik se jó. Hát figyelj, többet ér. Plusz 5 offense. Mindjárt 100 offenszünk lesz. Nem tudom, ez mennyire jó amúgy, vagy nem jó. Valami beakadt a fogam közébe az. Incendio. Na jó, viszlát! Ott is van. Ott is van, papa. Nem kell heal, mert felhillelődik. Hoppá! Ennyi mennyi. Hűha.
Jó, itt nincs semmi. Még egyszer erre kell menni. Hoppá! Azt a rohadt kurva anyát! Kicsit. Hogy? Azt kapd el! Nagyon jó. Nem hiszem, hogy így kellett megcsinálni, de megcsináltuk. Nem hiszem, hogy ez volt a megoldás, de sikerült. Na! Nagyon jó. És maxon is van az úriember. Hogy azt hiszem max 8 lehet, úgyhogy... Úgyhogy igen. És még egy loot chest is van ott. Hát kérem szépen. 5 potion, mi a fasz? Akkor nem csak 8 lehet nálunk. 13 potion is lehet nálunk. Ez majdnem. Azért egy kicsit ez nagy baj. Először a piciket kell, a piciket! Az meg! Ennyi! Kombó 45, csak mondom. Ez egy főbossz! Ja, ez ilyen pici. Ezért kaptam szerintem.
van! Bám! Az anyád, úristen itt! Hú! Nem is mi volt ez? Nem is volt főbossz. Lófasz volt, nem főbossz. Az elsőre azért megijedtem. Az elsőre egy kicsit megijedtünk, de inkább jobb félni, mint megijedni. De most a félelem. Nagyon jó. Lootolunk, mint az állat. Kaptunk egy új face vírt, ami ugyanazzal meg akkor legyen így, léci, hogy látszódjon az arcunk. Ha ugyanazt kapom tőle, akkor legyen már. Így. Legalább látszik az arcunk, bassz meg. Nézd meg, végre látszik az arcunk. Na nézzük. Ez egy könycsepp. Jaj, nem akarom elnyomni, Jézusom, Jézus meg a mencs. Ez a belenézős, mutatós. Emléket nézzünk megint. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Ilyenkor még nem voltak házak? Most nézem. Vagy még nem vagyunk a Hogwartsban. Vagy nem mentek meg a Hogwartsba. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you had accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Itt meg már professzor volt a Csajci, aki ugye diákként volt itt csak. Another memory. Now to find a way out of here. Revelio. Igen, de még lehet, hogy lesznek itt finomságok. Azért nézzünk már körül, léci. Picit. Return to the map of chambers. Aha, mindjárt, pillanat. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Ezzel jó, nem volt más. Nem volt semmi más.
Na, fi professzor. De figyelj, öcsém. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Have I seen you before? I've seen you before. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Én nem emlékeztem Pensive. pedig a palira, csak mondom. Yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey. Én tényleg nem emlékeztem a csávóra. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. Elméletileg már meg vannak halva, de and a their mentor, képekkel Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Na! Oké, jó. Ősz. Ősz van, srácok. Ősz van. La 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 la. Resto momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in mid-air. Simply complete a few tasks and I should ask Sirona at the Three Broomsticks about the goblins Plusz egy she was talent talking pont. to the day of the troll attack. Az jó. Meg 40 HP. Nagyon jó. Várjál, azt mondja talents. Hány? 4 talent ponton van, mi a fasz? Korba mi van? Na ezt azért meg is nyomtuk szépen. New spell set, az is kelleni fog, úgy érzem. Jobban heal-el a cucli-mucli.
Jó, stealthbe nincs más. Room of requirement. Dark Arts. Nagyon jó. Az Expelliarmusszal megátkozom az ellenfelet. Tehát egy kicsit azért mindig sebződik. Hogyha azt megnyomom, az nagyon szuper, és akkor így nagyon szuperek vagyunk. Jó, és akkor várj, nem is ezt kellett ma megnyomni, hanem a questet. Beast class, aha. Alohomora. Azaz, na az Alohomore kell nekem, a more. Alohomore. Nagyon jó. Most tanuljuk meg az Alohomorát. Hello again. I've got spectacular news. The broom upgrade's ready. Végre. Stop by the shop when you can. Ki tudok nyitni ilyen egyes fosokat. I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Peavsy has a brand new game. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. Accio! Nem, ez más lesz. Ez más lesz. Azt figyeld. Jó. De most ez mi ez? Hát távolodunk el tőle, bazd meg. Hát bazdmeg, eddig távolodtunk el tőle, vágod. Hát mondom, mi ez? Ne szórakozzunk már. Na. Ja. Itt vagyunk a főközpontban, vagy hát a Harry Potter főközpontjában nyilván. Hogy mondjam, nem, ez a hátsó udvar. Anyás, mennyien vannak. Itt vannak a cuclik, hogy hány pontunk van. Ja, a Gryffindor azért elég szépen halad. Ja, és erre van a nagy terem. Igen. Igen. Várj egy kicsit, légy szíves. Azt mondja 5, meg egy az 6, és... Revelio. Akkor először a izét fogjuk megnézni. Azt mondja 4, meg... Meg... 0, 1, 2, akkor itt 0 kell? Igen, ez 0. És akkor... Ott pedig 1 meg 6, 1 meg 5 az 6. Akkor 5 kell, tehát 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tehát egy ilyen pókica. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Azaz. Nagyon jó.
Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ott is van. Ott is van, papa. Jaj, csak majd 15-ös szinttől. Jó, semmi gond. Még egy szint kell ahhoz, úgyhogy még ráérünk. Brave enough to eradicate the demigod. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again. Na, kell nekem a... Gladwin Moon, a kinyitós. at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Eseménydús volt. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my Igen, recent most a visit to troll Hogsmeade was támadásról the reason I was beszélünk. hoping to bump into you. Ami a játék elején volt, tehát nagyjából a játék elején. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Okay. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Nagyon jó. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can Jézusom, see mi van the ezzel az future. ember? Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Expelliarmus, terrible experience. Ez a válaszom rá, uram. Those statues are Milyen gyorsan. The moons, I assume, are an Confringo. undefined. Jó ez. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oké, egy a bathroom mellett van, egy még a valamit mondott, nem tudom mit mondott. Megtanuljuk az Alohomorát. Júj, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, nagyon. Nagyon fasza.
akkor minden, ami ilyen... Azt ide áttesszük. És akkor... Hol az áll? Oh, Moré! Aloha, Mora. Ja, hogy csak ennyi? Oh, mamma mia. Move the sparks to rotate the dials until both corresponding gears are activated or release the door. Nem tudom, hogy csináltam, de valahogy sikerült. You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. Yeah, it's a restricted area, aha. Level 1 log. Ezt nem értem, bazd meg. Ja, most már értem. De amikor elindul a belső, akkor készen van az egyik, a másik, amikor elindulott jobb oldalon, akkor készen van a... Jó. Ígyunk egy kávét. Ja nem, ez nem kávé volt. Oké. De ez miért restricted area? Fura. Mondjuk lehet, hogy este az. Nem? De... Már még itt be tudunk jönni. Hát még az ide bejövünk, hello. Level 11. Aloha, Mora. Aha. Oké. Nagyon érdekes, brutál érdekes. Ez a lockpickezés, bassz meg. Nagyon érdekes, nagyon fura.
Egy legendary valami kész, hand item. Hoppá! Egy legendary hand itemet tart. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. Revelio. Ez a Weasley izé. Tanárnéni. Új. Ezek a házmester, nem házmester, hanem a... Nagyon jó. This must be the prefect's bathroom. Prefektusok! Prefektus baszol. Tényleg. Prefektusoknak a... Tényleg a házprefekt, vagyis a házprefektus. Ja. Ja. Új, mennyien vannak. Wouldn't be so combative if the ministry would allow them to have wands. I'm not a stop in rebellion. My marks in Professor Hecat's class are superb. Hehe. Besüllenünk mindenhova. Új. Most komoly. Most kérdezem. Revelio. Oh, jó. Azokat most nem tudjuk felvenni. Megpróbálhatjuk mondjuk. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Huh. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Ravenclaw? I know when I hear them. Nagyon jó. Professzorok, ne vegyenek már észre, köszi. I had high hopes for Hufflepuff. I was finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic sport. Encompasses the whole Hello, nem tudok átmenni, mi a fasz? How's that? Hehe, nem már. Jó, azért ezt meg kell nézni, ez so intense. Júj, na nem már. Hehehe, ez kurva menő. Aloha Mora. Aloha More. Úgy. Nagyon jó. Azt sem értem, miért tanulsz most. Tanulna a bánat 10-10-től. Felkelek reggel, azt tanulok, ha adjál már. Tudom, hogy rossz példa, de... Hétvégén a tököm tanult.
Na. Menjünk le. Már nincs itt a prof. Nincsenek itt a professzorok. Nagyon jó. 111 log, geci. Mi a fasz? Nagyon jó. Na, reveal-eljük. Azt mondja, hogy 3 meg 0, 1, 2, az 5, tehát 9. A 2-es, az 9, tehát 0, 1, 2, az ez. Ez mi a bánatom az? Valami... Hát nem tudom. Valamilyen... Ja. Ez. Jó. És ott pedig 5 meg a pók. De ez ilyen nagyon nagy pók. 5 meg 8 akkor. 5 meg 8. Ez 13. Akkor 0, tehát nekünk csak az a szörny kell. Úgy. Mehet is. Easy peasy lemon squeezy. Jó. Nem tudom mi történt, de valami történt. Ez nem lesz itt ideje. Na jó, hát nézd már hol vagyunk, geci! Mi a fasz? És kapunk egy szart vágot! Tehát ez hihetetlen, ez hihetetlen. Anyám. Azt sem értem, hogy miért szóbeliztek. Hát 7-es vagy, nem bazzeg? Vagy 8-os már? Úristen. Ne haragudj, hogyha 8-os vagy. Úgy tudtam, hogy 7-es vagy. Na itt vagy a professzor uram. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh goodness, you're as fearless as I'd hoped. Ja, és Excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course. Ja, és nem lesz most. He drove the previous E héten még szerintem nem lesz rancorous carp to an early retirement with his intolerable buffoonery. nem lesz But that does not explain the horror. he knocks me, does it? Szerintem. No. I am determined with your help to discover the identity of my tool. Na már eltaláltam. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. És már így szorongatják a pöcsötöket. A gentle person and a scholar. And I have something to offer in exchange for your assistance. 6. osztályba tudod kitanulni senki. 7-be kezdtük el, mert az már kellett a felvételihez, figyelték, és akkor már egy kicsit odafigyeltem. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Jó. És az álomhommarét megtanultuk. Nagyon jó. Fasza. Mondhatni így is. Jó van, srácok. Viszont nekem most van egy kis elintézni valóm. Ezt még azért beszippantottuk. Úgyhogy... hoppá, itt van valami, nézd csak. Hoppáré, hoppáré. Úgyhogy nekem van egy kis elintézni valóm még a verseny előtt, ami lesz majd a srácoknak csináljuk ezt az R6-os verseny, még azelőtt jó pár dolgom van, illetve a gyerekek is itt vannak, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, srácok, még ennyien is, még hogy ilyen kevesen is. A trash horror szerintem nem lesz, mert a legjobb tudomásom szerint mentsük el egyébként a játékot, még mielőtt itt. Override save, thank you very much. És akkor most ki tudunk lépni, mert így 4 kemény másodpercet dob el nekünk a játék, úgyhogy azt azért lenyelem. Szóval amit tudunk, és nézzük meg, hogy a trash horror még egy Hogwarts Legacy lesz, és utána lesz a trash horror. Jobb? Oké, jó. Na,
Üdv mindenkinek, szép délutánt. Talán este találkozunk és nyomjuk tovább a Hogwarts Legacy-t. Ez nem biztos, de holnap biztos, hogy reggel ismét folytatjuk a Hogwarts Legacy-t, jó? Na csácsomicső, sziasztok!